Valószínű. Jó napot kívánok! Köszönöm szépen! Most hagyjuk el a 25. kilométert, és megyünk tovább. És kicsit nehéz összefoglalni, mi történt, mert szerintem semmi. Mi történt? Hát nem tudom, megtámadott minket egy zombi horda, meg... Ja, hát én apróságok. Találtunk egy szamurájkart, azzal lekaszaboltuk őket. Aztán azt tudattuk egy vakkoldusnak, adja el az aciba. Aztán ő is ránk támadott vele, azt itt több pénzünk van, Aztán kiderült, hogy neki van több. Igen, aztán miután elintéztük, kiraboltuk. És ott hagytuk mesztelenül az út szélén. Nem, hát rajta hagytuk a ruháját. Hát te rajta hagytad. De igazából önvédelem volt. Hát kicsit elkezdtem fáradni. Ja. Érzem a nyakamat, vállamat. Kicsit nehéz fogni ezt a kamerát. Fogjam? Mindjárt odaadom. Bekajáltunk igazából. Kicsit többet tettem a kelleténél. Mert finom. Meg már kicsit éhes voltam. Bízom benne, hogy ettől függetlenül jól fognak alakulni a dolgok. Ja. Zoli? Hát igazából nagyon egyszerű az egész. Annyit kell csinálni, hogy megyünk. És igazából ennyi. A lábunkkal megegyezünk, hogy működtetjük sokáig, és cserébe sokat pihenhet majd a végén, és nagyon meg fogjuk becsülni. Most is megbecsüljük, és tiszteljük a testünket. Igen. És száldosnak itt a madarak, Énekelnek. bogarak, Nünike. lehet, hogy le is nyeltem egyet, sok a nünike. És hát meglátjuk, mit hoz az este. Haláli hullák hajnala. Meg annyi, hogy ilyen érdekes pszichológiát alkalmaztam. Amikor jöttünk fel a szerpentinen, arra gondoltam, hogy hát ez nagyon hosszú ez a szerpentin. Eszméletlenül hosszú, úgyhogy fölösleges így reménykednem, hogy majd jön a teteje. Mert inkább csak arra gondoltam, hogy hát csak megyek, aztán majd egyszer úgyis jön. De nagyon hosszú, úgyhogy minek reménykedjek, és egyszer csak ott volt. Tehát nem volt bennem az az érzés, hogy jaj, mikor jön már, hanem csak úgy mentem. Ezt kicsit nehezebb volt alkalmazni, amikor ide jöttünk.
Na akkor már tényleg begyorsultam, meg már tényleg elegem volt, hogy mikor jön már az ellenőrző pont. Aztán csak eljött. Amúgy délután 2 múlt, 2:45 van kb. Ugye 5,5 óra alatt jutottunk el idáig. Hát, ha ugyanilyen tempóval megyünk, akkor jó. Ja. Akkor jó lesz. Reméljük, ez a közösen megyünk meg hozzá a gyümölcsét. A motiváló erejű. Ja, segít. Úgyhogy ennyi. Kis víz a fejre. Kesztölc egy jó hely. Hát most hagyom át a ragot. Egyedül maradtam. Úgy alakult. Ugyanis, hogy mentünk Zolival. Nem is tudom, valahogy úgy mentem, meg olyan tempóban mentünk, hogy úgy érzem, hogy ez a kicsit monoton volt, meg nem annyira gyors, és úgy érzem, hogy elalszom. Meg álmos voltam. Jó, az tény, hogy kb. 5 órát aludtam, de akkor is úgyhogy úgy döntöttünk, hogy mondtam, hogy előre megyek. Most haladok a Nagygete felé. Hát elkezdett tűzni, mint állat. És itt bánom, hogy nem hoztam napteljes, meg nem is elmondtam. Kezdtek fájni egy vízfolyag is kialakul van, nem ilyesmi. Meg most itt motivált lettem, amikor így elindultam, elkezdtem így tök gyorsan menni. És azon bennem, hogy nem igaz, akkor is megcsinálom. Elegem van, hogy nem jött össze eddig általában. Hova mentem, úgyhogy most már akármi ezt megcsinálom. Megcsinálom ezt is. Vegyük a kocsikat inkább. Nagyjából ennyi. Egy kicsit nehéz. Kezdtem a pogácsát, meg lehet bort inni. Volt csap, úgyhogy feltöltöttem a vizemet. Nem megyek, hogy csak tudok. Igazán nem tudom, milyen stratégiát alkalmazzak. Túl gyorsan megyek, akkor az is veszélyes, ha lassan, akkor meg az is. Mindegy.